Szalai Bobroinszky Vince vagyok, Magyarország Helsinki nagykövete, aki Észtországban is akreditálva van. Én azt gondolom, hogy Észtország joggal lehet büszke arra, amit elért az elmúlt évtizedek során, és az elmúlt évtizedek voltak. Nagyon nehéz helyzetből fantasztikus fejlődést mutatott be, ehhez is szívből gratulálunk, és újabb, legalább ilyen, hanem kétszer ilyen sikeres, vagy sokszor ilyen sikeres centenáriumot kívánunk még Észtországnak. Ugye van itt egy kis magyar közösség, amelyiknek a gyökerei Kárpátalja magyarságára vezethetők vissza. Az ő kezdeményezésük és a Tallinni Magyar Kulturális Intézetnek a kezdeményezése volt az, hogy készítsünk egy olyan anyagot, ahol megszólaltatjuk a magyarokat, akiknek lehetőségük van arra, hogy tisztelegjenek Észtország teljesítmény eredményei előtt, és egyúttal kifejezzék köszönetüket azért, amiért itt megbecsült polgárai lehettek ennek az államnak, hozzájárulhattak ahhoz, hogy Észtország ilyen fantasztikus eredményeket tudott elérni, erre mi büszkék vagyunk. Magyarország szívből gratulál az észt centenáriumhoz. Emberek nagyon rugalmasak, és mindenféle területen szakmailag, a családban is, tehát férjem családjában is, nagyon könnyen befogadtak engem, én ezt igazából egy kicsit meg is voltam lepődve. Én nagyon szeretek élni, nagyon szeretek gyerekeknek, és nagyon jó. Hát meg az is nagyon tetszik nekem, hogy kétnyelvűek lesznek a gyerekeim. Olvastam egy cikket talán tavaly, ahol Észtországot úgy emlegették, mint egy avantgárd kísérleti nyuszi. Pontosan ezek miatt, hogy itt mindenféle technológiai újításokat lehet bevezetni, és bátrak, és kipróbálják, és megszervezik. Már csak ebből adódóan is, meg a szakterületemből adódóan, és én azt kívánom az észteknek, hogy ez sikerüljön. Ezek a kísérletek, ezek mind sikerüljenek. Soovin Eesti Vabariigile palju õnne. Mida on mul Eesti andnud kõige suuremat asja? See ongi kõige suurem kingitus, et ma olen juba 10. aasta eesti keele lektor. Et õpetan eesti keelt, et minu unistus on nüüd reaalsus. Identiteedi üks osa on see soome-ugri identiteet ja see mulle väga meeldib. Et seda Ungaris eriti ei ole. Ja see on väga tore asi, et paigutatakse oma rahvas nagu suurema rahvaste, ütleme, rühma. See annab Eesti identiteedi jaoks väga palju. See on siin väga tore, et siin Eestis saab end ka soome-ugrilasena tunda. Ez egy borzasztó szerencse volt, hogy én ide kerültem. Magamra kellett számítanom, és ez egy nagyon nagy plusz volt az én esetemben. Nem mondhatom azt, hogy nem segítettek, nagyon sokat segítettek mások, hát Paul Ariste, Paula Palmeos, hogy rögtön megismerkedtünk észt diákokkal, egymást tanítottuk kölcsönösen, én őket magyarra, akik magyar tanultak, ők engem észtre. Általában vesszük az Észtország fejlődését, akkor azok nagyon jók. Hogy hogyan változnak az emberi jogok, meg minden, ami ezzel kapcsolatban van, akkor én azt mondom, hogy még nem vagyunk ott, ahol a skandináv országok, de már nagyon közel. Mindenki, aki itt lakik, igyekezzen azért valamit tenni azért, hogy ezek a sikerek tovább is jó úton haladjanak. Észtországnak sok sikert kívánok a továbbiakban is. Ma arvan, et kõik inimesed proovivad ennast välja tuua kõik, mis nagu sisemuses on. Ja Eesti on selleks tegelikult väga hea koht, et kõik ennast välja elada. Ja selleks isegi see ühiskond ja inimesed, kes siin on, aitavad kaasa. Eesti ongi selline paik, et kui inimene tahab midagi ette võtta ja julgeb ette võtta, siis saab seda teostada ka. Eesti inimesed on hästi vastuvõtlikud, aga riigi poolt mulle väga mugav see riik. Kõigepealt nad mõtlesid välja seda e-riigi, mis minu jaoks töötab hästi. Ma sama hästi saan tunda ennast maal või metsas nagu keegi seal pealinnas, sest riik minu jaoks
näiteks ma võin öelda, et teeb asjad lihtsamaks. Asjade ajamiseks saab kasutada internetti. Mina võin kindel olla selle peale, et nad vastavad ka, ma ei pea kuid ootama. Én leginkább azért jöttem vissza, mert szeretem az ilyen munkastílust, meg szeretem az észt ilyen munkakörnyezetet, nem beszélve arról, hogy legalábbis eddig borzasztó egyszerű volt az adórendszer, könnyű az ilyen munkásoknak megmagyarázni, hogy mennyi a nettó és mennyi a bruttó, és mennyit fizet még a cég. Mindenki panaszkodik, de igazából mindenütt törekszik a nép. Viszonylag nyugodtak az emberek, nem mászkálnak az utcára, nem lobogtatják az zászlókat, viszont csinálják a dolgokat. Ami miatt szeretek itt Észtországban dolgozni, az az ilyen munkamorálé. Az, hogy az emberek hogy dolgoznak, és szerintem ez egy ilyen skandináv, észt, vegyes típus, tehát az emberek borzasztó kötelességtudóak. Az a nép, akinek még van miről álmodni, az fejlődik leggyorsabban, és az észteknek természetesen az önállóság, utána az EU, utána a NATO, utána szóval az észtek nagyon törekedtek arra, hogy igazán fejlődjön a dolog. Az Ész Nokia az nem csak a Skype és a TransferWise, hanem igazából az Ész Nokia az az észterdő, az ész környezet. Az észterdőből szerzi az észtember, és nem csak az észtember, hanem én is, a lelkének a táplálékot. Azt szeretném Észtországnak üzenni, hogy nehogy kivágja az őserdeit. Azt szeretném, hogy a gyerekeim egy olyan országban nőjenek fel, ahol nagyon fontos a környezetvédelem, és ahol jó egyszerűen lenni, jó a szabadban lenni. Amit szeretnék még mondani a barátaimnak, a társaimnak, hogy nagyon köszönöm, hogy veletek lehetek, és nagyon köszönöm azt a sok kreatív gondolatot, projektet és támogatást, amiben az elmúlt években részt vehettem, és veletek lehettem, és ez egy nagyon nagy ajándék. Azt kívánom Észtországnak, hogy legyen az első öko-állam az Európai Unióban. Az, ami nekem itt tetszik például ez, hogy ennyire nagy térség van minden ember körül, vagy nagy szabad térség, tehát nem vagyunk összezsúfolva, senki nem zavar senkit, nagyon jól tudunk élni, és hát anyagilag nem élünk rosszul, úgyhogy teljesen jó. Embertől érintetlen nagy területek vannak, ahol gyönyörű a természet, ahol sokféle állat, madár, bogár él együtt. Hogy mit adott Észtország nekünk? Hát igazából azt adta, hogy mi is része voltunk ennek a fejlődésnek, és együtt fejlődtünk az Észt Köztársasággal, aminek köszönhetően manapság, hát bárhova, legalábbis itt a volt szocialista országokban, hogyha utazunk, akkor nem érezzük magunkat egyáltalán sem anyagilag, se bárhogy másként másodrendűeknek. Észtországban nyugodt az élet. Számomra az emberek hozzáállása barátibb, ugyan zárkózottabbak az emberek, de ez úgy látszik, hogy számomra jobban megfelel. Én jobban szeretek itt élni. A környezet miatt én szeretem a természetet, az időjárás nem zavar. Szeretem azt, hogy van rendes tél, van hó, van hideg, megvan a 4 évszak. De az időszak alatt megszereztem az észt állampolgárságot, és jobb volt az élet, mint Kárpátalján a 90-es évek végén.
Elsősorban ezért maradtam itt. Meg persze rokoni szálak is kötnek Észtországhoz. Itt egyszerűbben megvalósíthatom az álmaimat, egyszerűbben meg tudom rá találni akár az anyagi hátterét is. Kárpátaljához viszonyítva az itteni élet az egy nagy lehetőség. Az egyik és legfontosabb dolog az az észt ügyintézés, ami nagyon gyors és nagyon hatékony, és nem kell sorban állni, nem kell különböző okmányokat kitölteni, felmutatni, behozni 15 különböző helyre, 15 különböző embernek, hanem egyszerűen leülsz a gép mögé, előveszed a kis ID-kártyádat, és megoldhatsz pár pillanaton belül minden gondodat és problémádat. Ez az egyik. A másik, amit én itt nagyon kedvelek, az a csodálatos természet. A sok erdő, a mocsarak, az, hogy el lehet menni pár perc utazás után egy erdőbe és gombát szedni, vagy ki lehet menni egy ilyen lápos, mocsaras helyre és szedni különböző bogyókat, amiket például én otthon nem ismertem, viszont most már nagyon kedvelek. Szeretek Tartuban élni, kedvelem az észt emberek nyugodt stílusát. Ezt a kicsit visszafogott, kicsit zárkózott, de mégis valahogy nagyon nyitott és nagyon barátságos stílusát. Közelebb kerülsz valakihez, amikor már megismered, akkor rájössz, hogy ők nem annyira zárkózottak, viszont adnak időt az embernek így beleélni magát a helyzetbe. Kivárják, amíg te is jól érzed magad. Észtország története sikertörténet, és amikor augusztus 20-a lett Észtország függetlenségének a napja, akkor ilyen párhuzamot fedeztem fel, hogy ugye Magyarország augusztus 20-a nemzeti ünnep, Észtországban is augusztus 20-a, hogy ezek szerint van valamilyen titkos jel, ami arra utal, hogy igenis nekem 17 éves koromban Észtország, ez a sorsom, ide kellett kerülnöm. Valahogy szabadabb ez az ország, hogy nincsenek az emberek úgy összezsúfolva. Európában mindig olyan érzésem van, hogy egymás hegyén hátán és ilyen megjegyzések vagy tekintetek. Észtország ebből a szempontból demokratikusabb. Azt csinálsz, amit akarsz, és a te dolgod, hogy éled le az életed, de rengeteg olyan momentum van, ami miatt Észtországot bizony lehet szeretni. Én azért jöttem el onnan, mert én nem akartam a saját szülőföldemen idegenként élni. Én inkább Észtországban becsületesen vállalom azt, hogy én egy múlane vagyok, és hogy itt vannak a puhasztó észleszed, én vagyok a múlane, aki nagyon jól érzem magamat velük, és nekem semmi bajom nincs, és természetesnek látom, hogy Észtországban az észtek akarnak dominálni, mert hogyha van egy milliós ország, amelyik most lett még 100 éves, hogy ha az nem akar itthon dominálni, és nem akarja kezében tartani a kulturális vonalat, akkor abból nem lesz 200 éves sose. Nagyon hálás vagyok Észtországnak, főleg azért, 1500 kilométert kellett nekem ahhoz jönni, hogy itten újra magyarrá válhassak, magyarnak érezhessem magamat, és ezért tenni is tudjak vele valamit. Az engemet befogadó észt nép része is lesz, ők is befogadnak engem. A pozitív nacionalizmus az, mikor úgy szeretem a magyar nemzetet, hogy ugyanakkor tisztelem az észt nemzetet, tisztelem az orosz nemzetet, mert mindegyik más kultúra, más nép.